Sok szeretettel köszöntjük az ökölvívás szerelmeseit itt a TV6-on. Újabb profi ökölvívó gála következik legalább három mérkőzéssel, és akik otthonosan mozognak a profi boxban, azok biztosan felismerik Lennon Brewstert, hiszen ő azért egy igencsak ismert alakja az ökölvívásnak. Az ő mérkőzésével kezdünk, de ezt követően megnézhetnek egy interkontinentális címért zajló csatát Demchenko és Murat között, valamint az est főmérkőzését természetesen élőben a Ramirez Puk találkozott, az is igen izgalmasnak tűnik. A helyszín Halle, a Gary Weber stadion, egy igencsak furcsa csarnok, amelyen átmenet a stadion, illetve a fedettpályás aréna között, ezúttal befették, de állítólag, hogyha nagyon nagy szükség van rá, akkor 88 másodperc alatt ki is tudják nyitni a tetejét ennek az arénának. Úgyhogy a helyszín picit különleges, a szakértőnk viszont állandó, ezúttal is Boros Tamás, akit sok szeretettel köszöntök itt mellettem. Mit várhatunk Brewstertől, aki azért jó néhány évvel ezelőtt volt igazán karrierje csúcsán, és most azért már csak 35 esztendős? Hát azért nehéz súlyban, még nem olyan nagyon idős, az a 35 éves. Tehát ő szerintem ez egy kiváló lehetőség neki arra, hogy visszamásszon az elitjébe a súlycsoportnak. Nagyon sok időt kihagyott sérülés, illetve egyéb problémák miatt a legutóbbi mérkőzés el is maradt a Baluev gálán lett volna ő is a fellépők között, úgyhogy szerintem ez egy csak egy kitérő volt az ő életében. Az ellenfele pedig Benga Olukun lesz, ő Nigériából érkezett. Az első, a legutóbbi mérkőzése volt, amelyet nem tudott megnyerni, az azt megelőző 16-ot azt kivétel nélkül hozni tudta. És akkor itt van az amerikai, aki csak úgy, mint a mai riválisa, rendelkezik amatőr pályafutással is, de hát igazán híres a profik között lesz, hiszen amatőrként például neki nem sikerült kijutni az olimpiára, mert a válogatón ketten is jobbak voltak nála, viszont profiként többek között Vladimir Klitschkót is legyőzte, volt a WBO világbajnoka is, Lennon Brewster tehát. Sein Trainer Shidice Luki aus Los Angeles, California, USA, der ehemalige vierfache WBO-Weltmeister im Schwergewicht, Lennon Relentless Brewster. Ő azért már igen komoly tapsot is kap. 12.300 néző tud nagyjából helyet foglalni, hogyha teniszmérkőzés van ebben a csarnokban, de itt rendeznek. Ezen kívül még röplabda meccseket is volt, itt kézilabda világbajnoki mérkőzés is, röplabda meccs is. Úgyhogy tényleg egy igencsak kihasznált csarnokról van szó. Szóval most ökölvívó gálát rendeznek, és Brewster itt bizonyíthat. Ő most már a Sauerland boxolója, és ez is egy érdekesség, hogy egy Sauerland univerzum csata is mindez, hiszen bár Benga Olukun nigériai, de most már ő is Hamburgban él, és az univerzum egyik pártfogoltja. Elég nagy a korkülönbség közöttük, szinte napra pontosan 10 év, hiszen Brewster 73-as, még Olukun 83-as születésű. Kicsit talán az izomzata nem olyan, ahogy kidolgozott most Brewsternek, mint szokott. Ő soha nem egy túlságosan szálkás versenyző. Van egy kis pocakja, úgy látom, nem tudom, mennyire vette komolyan ezt a mérkőzést. Persze nem várható, hogy ez ellen az ellenfél ellen pályafutása legjobb kondiával rendelkezzen, de azért ennél jobb formában szokott lenne. Mennyire kell komolyan venni az ellenfelet? Hát minden ellenfelet komolyan kell vennie, ilyen meccseken csúszhat el igazából az ő karrierje, pláne hogyha ilyen sokat várt a visszatérésre. Közben úgy látom, hogy a második sorban ott ül Arthur Abraham, a Von Brewster könyöke alatt volt. De az biztos, hogy ez az ellenfél, aki ellen ma boxol Olukun, ő elvileg ugye lényegesen tapasztalatlanabb, tehát azért Brewsternek itt masszív fölénye van már, ami a profik között eltöltött időt, illetve az ezzel járó tapasztalatot illeti, aztán majd meglátjuk, hogy mire lesz elég. 8 menetre kiírt összecsapásról van szó, tehát azért lesz ideig bőven. Ami érdekes, és ami szintén mutatja azt, hogy ezért Brewster nem most van pályafutása csúcsán, hogy ez sorozatban már a második felhozó mérkőzés, egy picit a sorozat itt talán túlzó, de legutóbb olyan, hogy egymás után két olyan összecsapása legyen, amely közül egyik sem valamilyen címért zajlik, még 2001-ben volt. Ebből is érződik, hogy az elmúlt években azért visszaesett a karrierje. Egyrészt volt egy elég komoly sérülése, egy retina leválása, szemével általában azért szoktak gondok adódni, másrészt pedig elveszítette edzőjét, ami szintén nagyon megviselte, és ezt követően is igen sokat kellett kihagynia, de azt mondta, hogy most már készen áll a visszatérésre, és be is fogja bizonyítani, hogy remek formában van. Kicsit rozsdásnak tűnik nekem így az első
másfél perc alapján Brewster, viszont Alokunnak az előző mérkőzését valószínűleg kielemezték jól az edzőjével, és megmondták neki, hogy ne boxoljon úgy Brewster ellen, mint ahogy boxolt a legutóbbi vesztes meccsén Manuel Charre ellen, mert akkor teljesen a forogütésekre hagyatkozott a volt nigériai bunyós. Most viszont elég jól dolgozik az előlevő kezével, és nem is igazán tudott semmi érdemlegeset kezdeni Eddie Brewster, nagyon kivárósra, kicsit öreg urasra veszi a figurát a volt világbajnok. Azt szokták mondani, hogy a német közönség az rendkívül ért a boxhoz, és olyan nagy-nagy tapsot még nem hallhattunk, tehát nem is érzünk, hogy igazán tiszta látványos találat azért még nem volt a meccsen. Volt néhány szép jab, de ennyi. Azért a nehéz súlyoktól ennél többet szoktak várni. És egyébként Brewster általában látványos meccseket csinált, tehát ő azon kevés jelenlegi nehéz súlyúak egyike, akitől lehet látványos jó mérkőzéseket látni. Elég jól pörög, eléggé belemenős, nagyon szép horgokat, felütéseket szokott ütni. Azért látszik rajta, hogy hosszú időszakot kihagyott, tehát nem olyan éles, de hát ez még csak az első menet, úgyhogy még lesz ideje belemelegedni. Azt mondta, azért ér vissza, hogy világbajnok legyen, már beszélt arról, hogy szerinte kellene egy harmadik mérkőzés is Vladimir Klitschkóval, mint a végén a Balos azért talált. Igen, jól dolgozik Ologun, én úgy látom, hogy ezt az első menetet azzal a kevéssel, amit csinált, valószínűleg el is vitte. Most a világbajnoki ambícióiról Brewsternek talán annyit érdemes elmondani, hogy azért ő Németországban egy eléggé ismert név, viszont nem biztos, hogy akár üzletileg, akár a sport management szempontjából Klitschkóiknak ez egy jó lépés lenne egy ilyen ellenfélen egy mérkőzés, tehát már nemzetközi szinten azért nem jegyzik olyan magasan Brewstert. Azért még valahogy belefért az első 16-ba az egyik mérvadónak tekintett internetes szaklap ranglistáján, és azt hiszem, hogy ez egy reális besorolás. A WBO-nál és a WBA-nál tartják a tizedik legjobbnak jelen pillanatban a nehéz súlyúak között, de ez talán inkább még a múltjának szól, mint a Valószínűleg igen. Az elmúlt időszakban olyan sok minden igazán emlékezeteset nem produkál, de hát 35-36 évesen még nem kell leírni egy nehéz súlyőkkel vívót. Meddig lehet azért nehéz súlyban bírni? Nem a kivételekre gondolok, hanem úgy átlagban. Hát itt ugye ez az a súlycsoport, amelyik talán leginkább kedvez az előre haladott korú bunyósoknak, ezt idézőjelben kell érteni. Ugyanis általában azt szokták mondani, hogy az első, ami megkopik, az mindig a reflex. Ez a fajta képességnek, vagy ennek az eltűnése, az kevésbé érinti talán a nehéz súlyúakat, mert nem annyira gyorsak, mint a kisebb súlycsoportnál, tehát náluk kevésbé észrevehető, ami viszont általában a pályafutása végéig kíséri a bunyóst, az az ütésálló képesség, illetve az ütőerő. És talán ez a két képesség az, ami a nehéz súlyoknál kiemelt. Nem lehet azért annyira egyértelműen azt mondani, hogy na, nehéz súlyban csak ez számít, de az biztos, hogy ha súlyozni kellene, akkor valószínűleg ezek nagyobb, tehát súlyjal esnek alatba, mint alacsonyabb súlycsoportokban. Úgyhogy ezért van az, hogy nehéz súlyok között még relatíve matuzsálameket is találunk. Oliver meg Cole is folyamatosan boxolható, hogy gyakorlatilag a 90-es években volt egyáltalán élvonalbeli bolyózó. Nagyon szép volt közben ez a jobb csapat Ologun részéről. Jól boxol egyébként a... Egyértelműen a nigériai ez a második menet nekem. Igen, az előző is szerintem, és úgy látom, hogy kivárásra játszik Brewster, de ezeket a szurkáló balosokat, ezeket beszedi az ellenfelétől. Egyébként még visszatérve egy kicsit Brewsternek a múltjára, ugye, amikor ő igazán feltörekvő, nehézsúlyú, fiatal nehézsúlyúnak számított ön 2000 környékén, akkor úgy tűnt, hogy ő elfogott süllyedni ott a második vonalban. Jól emlékszem, annak idején volt a Clifford Etienne elleni meccse, igen, a Black Rhino elleni meccse, ahol parális csatában alul maradt, és akkor úgy tűnt, hogy helyére is kerül Brewster. És ahhoz képest egy meglepően jó pályafutást tudhat maga mögött. Úgyhogy ő az a fajta boxol, aki képes visszajönni az ilyen vereségekből, nem feltétlenül jelenti a végét. Közben szépen betalált egy bal horoggal Brewster, vagy félig felütés volt. Kicsit talán többet dolgozhatna az amerikai, mert fiatalabb bunyós, az úgy látom, hogy nagyobb fordulatszámon pörög. Nem óriási a kontraszt, de pont elég ahhoz, hogy elvigye ezeket a meneteket, és jók ezek az előkészítő bal egyenesek is Ologun részéről. Megint ráduplázott a zsebre. Többet előre is, mint Brewster. Azt mondta Brewster, hogy
kemény srác az ellenfelem, de amint egyet fog hibázni, azt én azonnal kihasználom. Hát, ahhoz egy kicsit talán jobban fel kellett pörögnie Brewsternek, mert így, még hogyha hibázik is a nigériai, akkor sem biztos, hogy bármit profitál belőle. Hát, kezdi Brewster is elővenni a jabet, mert eddig eléggé elhanyagolt ezt az ütésfajtát. Messziről indította a jobbkezes horgot. Ologun nem is talált vele célra, szépen leúgta Brewster. Nem tartozik egyébként a gyors nehézsúlyak közé Ologun. Brewster ennél lényegesen nagyobb sebességre képes. Én úgy érzem, hogy ez a úgynevezett ringrost, de azért még erősen rajta van Brewsteren. When you two times jab and you push him, then counter strike, hard right bump, double jab, hard right punch. Rá kell még a két egyenesre tenni utána a hátsó kezet is, szól az edző utasítás. És valószínűleg igazok is van, mert ez a ráduplázás a szurkáló bal egyenesre, tehát ez a dupla jab, ez láthatóan megzavarja Brewstert, és ilyenkor egy pillanatra ki.